Na, sziasztok! Szép napot mindenkinek, gondolom mindenki kint horgászik ebbe az időbe. Kijöttünk az újpesti öbölbe, hátul pupon, betonnál pupon. Alig találtunk helyet, na, ide nem jött senki, addig csak mi. Nyomunk egy kis metódot, kis akvapellettel, kis hosszú előkés csonti, aztán látjuk. Amúgy a víz egész jó. Jogsa. Itt vagyunk a szent helyen. Ha lesz valami érdemleges, akkor teszünk föl róla videót. Na, szép napot mindenkinek. Görbüljön, aki kint van. Sziasztok!